Petit Bois minden apró részletén visszaköszön a 4 évtized szakértelme. A jól begyakorolt mozdulatok, a végletekig csiszolt eljárások, és ez a mindent felülíró érzés, hogy ezt maguk örömére építették, de nem maguknak. Valami olyasmi élménnyel, mint amikor ajándékot készítesz, amikor a másik öröme vezeti a kezed. De megpróbálom megvilágítani üzleti oldalról is. Mi az elmúlt évben a Dandannal több butik hotel értékesítésében vettünk részt, és amit egy befektető keres, az a gyors megtérülés. Ez a butik hotel nem az a kategória, mert 10 év múlva csak a töredékét látod a tőkédnek. Ilyet csak egy elvetemült álmodó tud létrehozni, aki valami önmagán túlmutatót akar adni, vagy mondhatom azt is, hogy visszaadni nekünk. Remélem, hogy ezzel elnyertem az örök bundás kenyér bérletet a Skybarban. A villát egyházas falvi Töttösi Béla építette 1908-ban Balatonfüred legszebb pontjára. Itt még a kertből is van egy kis Balaton panoráma. Béla nagy tisztelője volt második Rákóczi Ferencnek, ezért rodostói villájának mását húzta fel ide, és így magyarázatot is kapunk eredeti nevére, azaz a Rodostó villára.